Fazekosabbnak, öregnél öltükéje. Mátra alján falu szélén, lakik az én öreg néném. Meleg szívű dolgos belé, tőle tudom ezt a mesét. Őszgirácska setesüta, rátézett az országútra, megbotlott egy kidőlt fába, eltölött a gidalába, panososan segényke, allavallag öregnéne, ölbe veszi, meg sajnálja, hazaviszi kis házába, ápolgatja, dédelgeti, Krisztinával megeteti, forrás vízzel megütötte, mintha volna édesanyja. Csilliszita bodri kutya, mellé búvik a golyva. Tanultak ők emberséget, nem bántják a kis vendéget. Gyorsan dolgyunk gidalába, elmehetne az őszbálba. Vidám táncot elejthetne, de nincs hozzávaló kedvek. Balra szeme buskoszorul, csöngva távol hegykoszorul. Leggelbi borulnak sugarok, játszanak a felhők alatt. Esti felhőködött kerget, dombok lankák üzengetnek. Városa gyenge hajtás, gyere haza gizapajtás. Tönkbelábad az őszlege, hely nagyon is visszamenne, csak az anya úr ne várna, csak a nénik ne sajnálj. Éjjel-nappal visszavárjuk, sáján szül, puha pázsit. Tartka mező százvirága, össztestvéreket halavárja. A halmok urabogál, kopát olat, tarka harkály. Vígan szól a kakuk hangja, bábot cipel, szorgos az. Várja patak várgat elő, kék alján futó fel. Harmas göngyös harangvirág, vadármácskát tétek él. Öreg nénemet szülötte, vissza, de hogy létsetelte. Kilakít hazájában, őt elbújtett ember hátba. Kapig is elkíséri, visszacipeg öreg néni, és integet, amíg látja, boldogol őszgirácska. Lassan lép el csöndben ballag, szadvaj tőlő egy ablak. Onnan lesjött öreg néne, csigitája vissza. Haszontalan állatkája, egyre jobban szaporázza, s olyan gyorsan, mint a villám, szentele van mohos sziklán. De a tetőn hengerészben megfordul, hogy régályról rét kicsi csalit, s mint a szél elrillanyodik. Nyár előtte leden sárgul, repeleg a véndük fárul, hóborol már házra nézve. Egyedül ért öreg néni. Újra kihajt fülfangát, felejti a kis gilát. Fordul a föld egyszer-kétszer, zörgetnek a kerítések. Kitekint a ablakrésen, kikopogtatlanul éjjel. Holdra dugja be a falut, kitárja a kicskaput, ölelésre rendül karja, 10 hibáskod az alja, áldogálott bele, beeresztő, szíve dobban meg. Ő özmama lett a csigida, az meg ott a gidafia, eltörött a melsőjába, elhozta hát a kórház. Szemével kérve kérje, gyógyítsa meg öreg néne, hogy oldjba bugyolálja, ne feszedj, fiacskája.
köd előtte, s köd előtte, s köd utána, eltűnik a éjszakában. Gidalábát két kezével, bekilágyan örengére, megígyol gyüleket tőle, felbiceg a dombtetőre. És mire tölgyölön lehull a mak, kicsi bak hazaballag. Mátraim falu széle, kapuban ül öreg néne, nincs egyedül miért is volna. Fú, a fal, sok a dolga, körülötte gidák őzek, látogatni elégnek. télen-nyáron, Télen-nyáron épülnek be, fejük hajtják a ölébe. Rozi! mondja tovább. Falu népe, Falu népen szereti, kedves szóval beszélgetni. öreg nénét, Öreg nénét is azóta így nevezik őt. A rospipot, meg zsáj, vilitáza ablak. nagy köcsökben, Nagy köcsögben kiszkolhat. Kívánván, egyikes Péter, hangosabban, harmadikot Horváth Ervi, iskolás lett valamennyi. Vadvilágnak dalapálja, ének szótól zeng a háza. oly vidám, Oly vidám a gyereknóta, nemet sír, őrvelőka. hátra alján, Másra alján van szélén, lakik az én öreg. Meleg szívű dolgos belők, tőle mese, Girálvásos könyörbe, kalászó, apró népre. Ekkelte is még vendége, itt a vége fűszerűje.